Sziasztok! Újabb videót készítünk, felbuzdulva a tegnapi sikereken, illetve nem csak a sikereken, hanem úgy gondoltuk, hogy még van itt lehetőség ezen a területen. Nekünk Budapesten viszonylag kevés olyan nyomterületünk van, ahol viszonylag lehet szimulálni egy éles eltűnést, és van jó sok hely arra, hogy keressünk, nyomkövessünk. Ezért most volt egy eltűnésünk, ami ebből a házból indult ki valahol. Nyilván most tárgyról fog indulni a keresés. Segítőnk ugyanaz a személy volt, eltűnt, és most valamennyit hűlt. Nincs 2 óra, körülbelül 1 órás nyomon fogunk elindulni. Gyakorlatilag itt most ez egy rövid nyom lesz. Itt ami az izgalom lesz a dologban, hogy lesz egy betonfelületünk, amin egy darabon keresztbe kell majd törni a kutyának. És arra vagyok kíváncsi, hogy ezt idegen nyomon hogyan tudja megoldani. Úgy, hogy közben ugye nyilván vannak, mint hogy látszik, nyaralók, itt járkálnak az emberek, ez egy lakott terület, nyaralók vannak éppen most itt, és mint láthatjátok, azért elég szép ez a környék is, és innen indul majd a nyomkövetésünk. Ott van a főszereplő. Remélem látjátok, mert ezzel a kamera beállítással, meg belecsünk a telefon, meg egyéb dolgokkal még hadilábon állok. Teljesen új nekem ez a kamera, úgyhogy elnézést kérek a technikai hibákért, amit tegnap is volt, hogy így lefittyent. Most próbáltam keményebben meghúzni a csavart. Reméljük, hogy most nem lesz ilyen probléma, nem is lesz annyira hosszú ez a nyom, talán. Azt tudjuk, hogy honnan indult a személy, azt nem tudom, hogy pontosan hol a vége a nyomnak. Egy dolgot kértem, hogy keresztezzen betonfelületet a nyom. Úgyhogy lassan el is fogjuk kezdeni a nyomkövetést. Valahol itt lesz az első tárgyunk. Csak az árnyékba befektettem a kutyát, mert mégiscsak ma is hasonlóan, mint tegnap, délután 3 óra van, és hát a napon legalább 40 fok van, így árnyékban 35 körül, úgyhogy lassan el is kezdjük a nyomkövetést. De ránézünk még az időre, hogy leteljen az idő, amit és akkor szerintem lassan el is kezdjük, jó? Na. Igaz, hogy lep. Keresd, hol a tárgy. Szikán, hol a tárgy, mutasd! Demi! Demike! Hol a tárgy, mutasd meg! Ott van! Mutasd! Az! Azaz. Mert nagyon menne a kutya, nagyon menne. Szuper. Ugyanaz az eltűntünk megint? Tényleg? Jaj! Jól van. Szuper kutya. Szuper. Szuper. Csak ott is van még egy. Ott.
Aj, de finom. Szuper. Na, akkor fölcsatoljuk a pórázt. Várjál még, Szurika. Próbáljuk nem elkövetni a tegnapi hibát, hogy összetekeredik ez az egész. Na és akkor keressük. Beszarom. Most ez megint be van csomócsodva, de már nem érdekel. 10 méteren vagyunk, és elindult a nyomkövetés. Itt vannak házak oldalra, kinéznek, akkor látják, csak közben egy kicsit, ez egy viszonylag Remi számára friss nyom. Egy órás nyom az frissnek számít abszolút, úgyhogy hát elindultunk. Igen, gyorsan. Lám, csak megérkeztünk a betonfelülethez, és semmi probléma nélkül vette az akadályt a kutya. És rohanunk, hűha, lassabban, Szurika, kicsit lassan. Mert anyád nem tud követni. Remélem látják a nézők, hogy hol megyünk. Ez nagyon brutál. Személyünk. Szuper! Bravo! Nagyon jó volt! Azt a mindenit! Jó lassan! Lassan! Jól van, Szurus! Ügyes voltál! Szarrá csíptek a csalánok, de jól van. Hát ennyi volt, kérem szépen. Szuper volt. Ilyen egy nyomkövetés nálunk. Nagyon ügyes volt. Jó.